Na sziasztok, srácok! Itt vagyok, végre kezdhetjük a Bloodborne-t. Az az igazság, hogy kezdtem volna előbb is, csak hát az Overmedia még kicsikét megkergült, ugyanis direkt kikapcsoltam azt az opciót a konzol menüjébe, ami ugye ezt a HDCP-s hülyeséget menedzseli, tehát hogy ténylegesen a PS4-et HDMI-vel köthessem össze a felvevővel. És hát indítom a játékot és nézem, nem tudok felvenni. Azt mondja, ez a funkció HDCP védett. Direkt megnéztem, még egyszer kikapcsoltam. Újraindítottam a gépet, még egyszer nem volt jó. Már komolyan mondom, minden bajom volt, aztán egyszer csak random úgy találtam ki, hogy előbb az Overmediát kapcsolom be, és utána a konzolt. És így jó lett. Tehát akkor kezdhetjük is a Bloodborne-t. Ja, de előtte egy fontosabb dolog. A nagyszámok törvény alapján, pontosabban inkább ezt a törvényt Tibi atyától tanultam. Ígyünk egy pálinkát, mert valamelyik őtöknek úgy is van, vagy volt, vagy lesz a közeljövőben szülinapja, tehát... Ilyen kislány kortyot most lehúzok. Egészségetekre! Undorító ez a lőre, gyerekek. Kibaszott erős. Már nem is tudom, honnan szereztem. De amúgy is kell egy kis szíverősítő a hülye World of Tanks után. Na szóval. Szerintem így jók leszünk. Ja, igen, itt is D-paddal kell lépkedni. Itt is jók leszünk. Jó, jó, jó. Next. És nyomjuk végre. Beszarok, hogy ezzel játszok, el se hiszem. András Bloodborne-ozik, geci. Azt a kurva. Hihetetlen. Ez a vakfószer. A játék történetével hozzáteszem, nem nagyon vagyok tisztába. Na, de először is nézzük a karakterosztályokat. Meg először pötyögjük be a nevünket. Szokásos. Elvégre így hívnak. Jó. Egyébként a kontrollerhez egész hamar hozzászoktam, meg tetszik ez a világító szar is rajta, tök jó. Male, Young, Origin. Ja, itt vannak a karakterosztályok. Örömmel állapíthatom meg, ahogy látom itt a statok alapján, hogy a varázsló karakterosztályokat teljes mértékben kieliminálták innen a faszomba. Megmondom őszintén, örülök is neki. Na, gyorsan a statokról, így előjáróban annyit tudok róla, hát nyilván a Blood Echoes felel meg a lelkeknek. Itt minden a vérrel áll összhangba, akkor igen, level, vitality, élet, endurance, stamina, strength, erő, skill, az a dexterity-nek felel meg. Az arcane az pedig, ha jól emlékszem, más végigjátszásokból ilyen, ilyen mágikus sebzés vagy mi, a blood tinge az pedig ilyen vérsebzés, az meg ha jól emlékszem, az ilyen kritikus cuccokhoz kell, mint a parry meg stb. Na mindegy, majd nézzük. Aha, ez a sok karakter itt meg ezeknek a variánsa. Magányos túlélő, erőszakos múlt, profi, military veterán, stb. Ja, ez több skill-lel kezd. Violent past, igen, az erőszakos múlt, az kezd a több strength-tel. Hát nem is tudom. Még az arcane meg a blood tinge statokat nézem. 6, 7... 7, 7, 11, 10, 14... Legyen egy Lone Survivor, ez felel meg szerintem a Knight-nak. Ugye több HP-val kezdünk. Még gondolkozok, mert ez most nekem egy kicsikét új. Vagy kezdhetnénk azzal, hogy több a strength-ünk meg a skill-ünk is, bár az elején még szerintem olyan hű, de komoly fegyvereket úgyse találunk, bár azt hallottam, hogy az alapfegyverekkel is lehet sok mindent kezdeni. Ugye... Azt hiszem három közül lehet választani, abból én most csak egyről van halvány fingom, amit a Man at Arms-os fiúk is elkészítettek. A Soul Cleaver. Young, Voice, Build, Standard. Jó, legyünk slimek. Scale Adjustment. Ú, ezek már ilyen haladó beállítások. Bőrszín. Azt a kurva, ez gyors váltás volt. Jó, jó lesz, én kicsit lebarnultak leszünk. Skin Color, oké. Okay. Face details. Load favorite. Mi a rákom? Hm.
kicsit hasonlítunk Voldemortra, leszámítva azt, hogy nekünk itt van órunk, meg hajunk. Jó, jó lesz. Similar face, hagyjuk. Face, azt a kurva mennyi mindent lehet itt állítani. De tetoválás az mindenképpen kell. Te anyajegy, baszki. Dupla anyajegy se. Hát ez aztán komoly választék, genyó. Glasses. Igyekszek majd olyan páncélt találni, amihez szerintem ez totál fölösleges lesz, tehát aki akarjon, rakjon, én nem fogok. Jó, jók leszünk így. Vagy hajat még állítunk? Jó, állítsunk még hajat. Azaz, jó, jó, jó. Még kicsikét ilyenre baszassuk, jó. Ilyen kócosak leszünk, nagyon király. Szemöldök? Hát a legfontosabb része a végigjátszásnak, emberek, a szemöldök. Nézzünk szúró szemmel folyamatosan. És szakálunk is legyen mán. Ez a farkas emberes jó lesz, nekem is ilyen van. Király. Szempilla. Jó, legyen ilyen kevésbé dúsbuz is. Király. Oké. Finish. Ludwig's Holy Blade. Erről a fegyverről már hallottam egy pár jó dolgot, ezt megpróbálom majd megszerezni. Sütimesternek a végigjátszását is, amikor végignéztem, ő is ezzel nyomta végig. Na, meg erről beszéltem. Soul Cleaver. Én majd ezt választom, hogyha lehet. Lehetőleg minél hamarabb. A faszom zúg így a háttérbe. Ezt az Avermedia csinálja szerintem. A hangerőt állítgatom egy kicsit. Úgy fogunk tekinteni erre az egészre, mint egy rossz álomra. Ilyet szól az ipse. Egyébként a történettel kapcsolatban olyan sok dologra ne számítsatok, hogy én itt mindent tudni fogok, mert a Dark Souls-nak a sztória is önmagában olyan, így az első három részé, ugye? Első három, hát több nincs is. Olyan, mint megtanulni egy külön nyelven, és a Bloodborne az még betegebb. Hát kapásból tessék, mivel fogad minket a játék. Megvan, mi lesz a beállításokba, följebb baszhatom a hangerőt maxosra. Azt a kurva! Midő undorító teremtmény fogad minket rögtön a játék elején. Hozzá se értünk, és elégett. Most meg a mini élő holtak dugnak meg minket? Mi folyik itt, emberek? Neked inkább nem is mondom, hogy mire emlékezted a szád. Adjuk szerintem. Hát én mit csináltok velem? Na. Joseph Kass Klinik. Azt már most megmondom, emberek, hogy gyönyörű a grafika. Kibaszott gyönyörű, és sajnálom, hogy csak 1080p30-ba tudok ugye rögzíteni. Várjunk csak. Hogy lehet itt behozni a settings-et? Jó, igen, a támadások azok ugyanúgy vannak, király. Körrel gurulunk. A lesz. A, hülye vagyok. X az interakció, a négyzet pedig a tárgyhasználat. Ja, a háromszög pedig a kétkezes hülyeség. Aha! És ez a középső cucca, ezzel hozzuk be a Personal Effects. Ez milyen menü? Aha! Az Options-el. Inventory. Így. És akkor nem a headseten állítom. Fölvette? Föl hát. Attire. Itt van a szettünk. Fegyverek. Majd a karakter osztályról egy kicsit később beszélek, amikor már úgy körvonalazódik a dolog nekem is. Itt pedig a gyors használatban lévő tárgyak. Hunter's Mark. Mindjárt mondom, ez mire emlékeztet. A
Sacrifice all blood echoes and awaken a new. A Dark Sign-ra, a Dark Souls 1-ből ugye az összes nálunk lévő lelket, ez esetben vérvíz hangot elveszítjük. És hát... ugye a legutóbbi ilyen mentési ponttól megyünk újra. Most még kétkezesbe ütök amúgy. Nagyon király. Tudnám melyikkel váltottam át. Ja, szerintem ennek valamelyik részével, na mindegy. Irányítás az úgy egész jó, a sensitivity-t azt így belőttem. Elég faszán. Leginkább azzal, azt kell megszoktam, hogy ugye itt az A helyén van ugye az X. Ja, meg ilyen alap message-ek. Attack, igen, jó, oké, király. Lock on, release target, legfontosabb dolog. Viszont az elején nincs fegyverünk, az úgy kicsikét szopó. És itt van ez a rohadék. Hát most nem tudom. Nem tudom, mi legyen. Á, faszom, fussunk el mellette a gecibe. Aztán előbb-utóbb majd csak találunk valamit. Hajime! Azaz. Friendly ajtónyitás inbound. Hé, hagyjál már. Hm. És 420 Blood Echo-val kezdtünk. Central járnám. Á, már az is meg vagy a fészkemet hova fogom rakni. Mi lesz itt? Kinyílik az a kapu? Nem. Eine kleine Letra. Így szerintem nem fogom sokáig húzni. Előbb-utóbb meghalok a gecibe, van egy olyan sanda gyanúm. Most még ilyen pervers sikolyokat hallok itt. Ezek lennének a mentési pontok? Igen. Return to Hunter's Dream, de viszont olyan megoldással, mint a Demon Souls-ba az Archstone-ok, tehát a központi helyszínre visznek minket vissza, Hunter's Dream-be. De gondolom azért, hát remélem, hogy sűrűbben fordulnak majd elő, mint az Archstone-ok a Demon Souls-ban. Különben beszoknám. Azt ebben a zúgásban annyira irritál már most. És ott a hold. Elég impozáns módon ábrázolták. Tényleg nagyon király a grafika, maximálisan meg vagyok vele elégedve. Jó, lehet, hogy emberi szemben nem lehet látni, de szerintem többen fut a játék, mint 30 FPS. Elhagyott oda baba. Ott van a fegyók, jaj, menjünk már. Ja igen, a másik a Hunter's X. Azt hallottam, hogy ezt a kettőt akár ki is lehet maxolni az elején. Ezekkel lazán végig lehet küldeni a játékot. Fretted Kane. Aha, ez inkább skill-es. Ez inkább strength-es. Jó, Soul Cleaver felszok. Megvárjunk csak, miatt tököm az a három slotot? Blood Gem Effects. Ez már olyan, mint a Lords of the Fallen-ben a rúnák, tehát itt még tudjuk növelni majd a sebzést ilyen Blood Gem-ekkel. Oké. Okay. Igen. Soul Cleaver-ezzünk, genyú. Itt meg ugye ilyen trick weapon-ök vannak, tehát van egy erős támadás, vagy egy gyenge támadás, az erős támadást el lehet nyújtani, és ja, a háromszög a Blood Vial. Aha! Az L1-et nyomjuk meg, azzal tudunk váltani a fegyvernek a milyen faszom harcstílusai között. Tehát ez a gyorsabb, de gyengébb vágások, gondolom ezek pedig a lassabb, de erősebb vágások. Hát igen. Mikor melyiket fogjuk használni, majd kitapasztaljuk. És valami
Firearmot is szerezzük mellé. Na, hogy itt melyik a jobb? Blood Attack. Ja, a Blood Attack az a kritikus sebzésekre pontosít. Ugyanis tudom, hogy ez ilyen lőfegyverekkel perrizni lehet. Utána pedig azt a belező támadást, vagy mi a nevét végrehajtani. Ja, meg a pisztoly az ugye pontosabb is. Nem szúr ugye messzire, mint a Blunderbuss. Akkor ezt. Nem Arms. Ja igen, hogy ez a kettő, ugye a jobb kezünk, ez meg itt a bal, király. Van nálunk 10 Quicksilver Bullet. Tehát ugye ez csak a nagyon low HP-s célpontokra érdemes lőni, leginkább ugye perrizünk majd. És hogyan jutunk vissza? Arnhem Headstone, Awakening Headstone. Ja igen, ezek majd az én későbbi szintek lesznek. Kezdjük innen a legelejéről, és azt a farkaskomát azt basszuk meg. Most azért minden ellenfél nem fogom alkalmazni a perrit, de mindenképpen bele akarok tanulni, ugyanis egy csomó enemin lehet alkalmazni, amikkel nagyon nem boldogulunk, ugye, ilyen sima sebzéssel, meg egy csomó bosson is, tehát nem úgy van, mint a Dark Souls-ban, hogy 20 bossból talán lehet perrizni 3-at. Nem. Konkrétan 3-at nem lehet talán, nem tudom. Meg ugye egy folyamatosan dodge-ra kell majd appellálnom, ugye pajzs nincs, hát. Hajime! Blood Veil. És akkor ezt meg a... Jó, háromszöggel használjuk, oké. Blood Veil. Nem tudom mennyi lehet nálunk a max, de erősen gyűjtögetnünk kell őket, ugyanis... Egyik elsődleges fogyóeszközünk lesz. És most akkor már alaposan körbe is nézhetünk. Gyerekek, még mindig el sem hiszem, hogy ezzel játszott, nagyon hihetetlen. Tudnátok, mióta várok erre? Hát, konkrétan amióta kijött a játék. Quicksilver Bullets. Szerintem, hogy elérjük a max cuccot ebből a kettőből, akkor a többit azt a stockba rakja majd bele, tehát majd gondolom, ha meghalunk, vagy hogyha ugye ilyen lámpon keresztül visszaadjunk a Hunter's Dreambe, akkor jutunk hozzá a maradékhoz. Hát gyerekek, a táj az maximális, az 10 per 11-es. Meg itt is ugyanúgy vannak. Futásból támadás, Z-ből. Aha, jump attack is van meg minden. Még a plunge attack-et kell kipróbálni, és akkor úgy kb. Mindennel képbe vagyok. Meg is van elsőre. Nem tökéletes az időzítésem, mert ugye besebződtem. Meg láttátok azt, hogy visszament a HP-ing? Hogyha még lehet látni azt a narancsárga csíkot, azaz a vérszomi vagy mi a tököm. Amíg az még ott van, akkor ütögetésekkel, már hogyha a hullát ütjük egy ideig, akkor is azért vissza lehet regenerálni valamennyi HP-t. Bár ezekre még úgy nem igazán létszükség lett a Perry. Mert, ahogy látjátok, egy-két ütésből megvannak az urak. Kurva jó, alig várom, hogy ráérezzek majd azt a kobidek, itt szét fogok piu-piuzni a gecibe. Nagyon jó lesz. Ott hallok valamit, mint a valakit. Meglátok is, close by a device. Akkor ez shortcut lesz. És most már akkor mehetünk erre. Gyerekek, annyira gáz, hogy ma is tanulnom kell, mert legszívesebb ezt hajnali 4-ig nyomatnám. Még úgyis akkor folyamatosan töltöm be a telómat, tök mindegy, de én ezzel most játszani akarok, geci. Úgy érzem magam, mint egy 4 éves gyerek, baszki, amikor kap egy új játékot. Ez is shortcut lesz, jó, hát eddig már találtunk kettőt. Igen, vadász vagyok. És nem is innen jöttem, ezt is eltaláltad, bátyja. Gilbert, fellow outsider. Yarnum has a special way of freaking a guest. Yarnum egy egész különleges módon bánik ugye a vendégekkel.
Akkor ott az a város. Akármit is találok itt, annak több kár lesz, mint haszna. Az alap története a játéknak, ha jól emlékszem, az, amit leírtak így, hát konkrétan akár még ilyen konzol volt, ugye webes felületén, ahol veszem a játékot, hogy egy ilyen, nem is tudom, milyen gyógyszerről volt híres az a Yharnam város, és mi is emiatt jöttünk ide. Azonban ezt most valami szörnyű átok sújtja, aztán itt a lakosok ilyen idiótákká változtak át, ennél is a konyha nyelves megfogalmazással. És nem tudom, hogy miért áll összhangba ezzel az egész álmos dologgal, mert ugye Hunter's Dream-be voltunk. Meg ilyenek, tehát a játék története az eléggé katyvasz agyfasz, és nem is tudok épkézlelve embert, aki szerintem teljes mértékben érti. Egyedül egy videósra, a Valtividjáról beszélek, akinek konkrétan Dark Souls-ra meg Bloodborne-ra specializálódott a csatornája, tehát egy csomó lore videója van, meg minden ilyen történet, secrets, meg stb. Tehát akkor Healing Church. Mi a haszmás vagy? Milyen rákérkőök szennyit bátyja? Meg itt az a jó a perizésben, na pebble, ez mi a faszom, hogy nem kell közvetlen közelébe lenni az enemynek, hanem... Ja, meg tudjuk őket dobni. Enemiket meg tudjuk vele dobni. Hát akkor inkább hagyjuk is. Ez tényleg olyan, mintha megdobnánk őket egy zsömlével. Hát jó. De most már kár lett volna egy értelmes perrit elpazarolni. Csak de a quick use items... Hogyha ide berakjuk, jó, ott is ott lesz király, akkor ide ez most nem kell. Itt a Bloodwire-nek egy külön helye van. Ezt nem akartam. Kicsit azért még fura szokni ezt a kontroller, de... Hajime! És igen, geci, ez az! Király vagyok! Annyira jó érzés, hogy lelövök valakit, és... Reperizem, mi az a tömeg ott? Más irányban? Aha, le tudunk menni itt is. Értem. Hát akkor menjünk. Ugye kipróbálom ezt a erős támadást is. De konkrétan a pajzs helyett fegyver típust váltunk. Ja, meg várjunk, hallottam egy olyat, hogy simán ugye backstab nincs a játékban. És csak úgy lehet elérni, hogyha hátulról egy elnyújtott erős támadással, amikor már ugye egy villan egy kicsit a képernyő, akkor lebénítjuk az enemit, és akkor az konkrétan hátulról egy belező támadás. Ez ránk is fordul, de minket nem érdekel, mert kibelezzük! Ha-ha-ha-ha! Vérszom és állat lettem, aztán alig játszok 20 perc a játékkal. Abból 10 perc a karakterkreálással mentem. Jaj, genyó. Molotov koktél? Firebombnak felel meg. Ez már egy kicsikét hasznosabb dolog. Mindjárt hozzábasszok egy-két csókához. Itt még egy piros lámpás ajtó. Piros lámpás negyedben van, gyerekek. És már kopogunk is kell. Nem kell sok mindent magyarázni. Elküldtek minket a faszba. Remélem lehet érteni. Hát meg pullolásra azért jó ez a pisztoly, ugye? Ha nem a kerítést lőném meg, de mondjuk jön is a bátyja. Ah, nem ezt akartam. Picsába. Hú, gyerekek! Itt tényleg egyszerűbb a perri. Azt a kurva élet. Ott van, a hullát ütöttük, és még szereztünk vissza egy kis HP-t. És hogy azért használjuk a... Ja, meg amikor rá vagyunk lokkolva egy enemire, így ténylegesen dodge-olunk, nem... Nem pedig... Kurva anyám, nem pedig bukfencezünk. Na. Eddig a játék nagyon király, gyerekek.
ténylegesen bocsi Overwatch-os klántársak, bocsi Ricsi meg Máté meg akárki még, akivel szoktam Overwatch-ozni, de most új programom van. Meg a Dark Souls 3-ot is most akkor értelemszerűen hanyagolom. Ja igen, akkor itt le lehet jutni ide. Ott pedig arra. Na mindegy, most hogy nyugi van gyerekek, most nézem milyen véres a kapucnim. Igen, itt a vérnek eléggé faszányos módjai vannak. Konkrétan minden látszik, jó sok volt a paradicsom szósz. Na, tehát eddig maximálisan meg vagyok elégedve a játékkal, iszok még egy felest, és akkor a következő részt azt innen folytatjuk, addig is. Sziasztok!